lépett, mintha úgy meg akarnám ismerni. Peter, ezt most már felejtsd el végre. Oh, hello, Ryan! Szia! Jó nap volt! Ó, de jó, ez egy szuper kis szám! Tényleg? Igen, tényleg. És felesleges megvédenem Carrie Underwoodot, nélküled is nagyon jól megvan. Brian, én megvárnám itt a szám végét. Jó, de nem maradj soká, mert lemerül az akku. Jaj, nem már, egy felét merül le az akku. I took a Louis V Slugger to both headlights. I slashed the hole in all four tires. Maybe next time he'll think before he cheats. A grillben van a helyem! A grillben van a helyem! Te jó ég! Vezettem! Jó, őrült izgi volt, vezettem! Most már cirkálhatok lépésben éjszaka a volt csajom lakása előtt. Mindjárt éjfél lesz, és ég a lámpa. Vele fényárban csinálod, kurva. Az ő testét szívesen nézed. Én még most is szeretlek. Oké, jól van. Nincs választásom. Világgá kell mennem. Magamra maradtam, Rupert. De lehetne rosszabb. Legalább nem szúrt le egy idegen a nyílt utcán. Ugye? Sehol egy volt késelő. Áó, hát mégis leszúrtak. Stewie, ébren vagy? Hát ez... Játsz le! Brian, úgy döntöttem, hogy elszököm, és ne is gyere utánam. És semmiképp ne rohanj ki a reptérre, hogy felszállás előtt megállíts a kapunál, egy érzelmes vallomással, és talán egy csokorvirággal. Ja, és az különösen rossz lenne, ha a reptéri alkalmazottak körénk gyűlnének, hogy lássák a romantikus pillanatot. Még az idős fekete podgyászvizsgáló is, aki először megállított becsekkolásnál. De miután elmondtad, hogy miért jöttél, azt mondta neked, menj utána, fiam. És beengedett semmibe véve a terrorveszély miatt hozott előírásokat. És ha esetleg hoznál egy magnót, hogy zenélj nekem, szerintem ebből a 6 számból válasz egyet. Még egyszer, megszöktem, ne gyere utánam. Szia, Peter. Lois, van egy kis gondunk. Azt hiszem Ryan Reynolds belém zúgott. Hogy? Ne légy nevetséges. Komolyan! Tegnap este étteremben voltunk, és racsipuszit akart adni. Hidd már el, meg akart önteni. Peter, ne hülyülj. Ryan nem meleg. Nem érdekel, mit beszélsz, bejövök neki. És vonzódunk egymáshoz, ezt nem tagadom. Ó, Stewie, figyelj, mutatok neked egy állati menő cuccot. És mi az? Ez? Az udvaron találtam. Egy teniszlabda? Hát ez nem semmi, Brian. De a környék kutyái nem tudhatnak róla, irigykednének. Te utolsó korcs. És ez még semmi? Van egy még ennél is királyabb labda, mert arra rápisíltem, réges-rég ástam el, csak nem tudom hová. Ha megtalálnám, hát öregem. Ha emlékszel rá, hogy mikor ástad el, akkor talán segíthetek rajtad. Pontosan emlékszem, 1999. január 31-én. Hát akkor gyere utánam. Nos, megjöttünk. De fura. Erre emlékszem. Peter egyik szeme tökre ijesztő volt, simán átment az orrán. Ugyan már, feleslegesen aggódsz. Igen? Emlékszel arra, amikor berúgtál a misebortól a templomban? Fúj, Undi! Te is látod? Ezeket meg mi lelte? Nem tudom, de csak állnak, mint a zombik. Valami bajuk lehet. Hát, én nem tudom. Már megint kezdik, mi van itt? Én feladom. Oké, tudom, hogy tilos babrálni a múltat, de nem kéne mentőt hívni. Hát ez állati parás. És amikor az írkábét ittad a moziban, a Philadelphia előtt? Jaj, hát a kurva bejátszásokra várnak. Jesszusom, komolyan ezt csináltuk? Ja, manapság folyton SMS-ezünk, meg szórakozunk egymással. Lois, holnaptól felmondok a cégnél. Az az új főnök totál rám szállt. Szemetebb, mint egy trükkös eladó. Lesz időd elszívni? Persze, most egy Elheringtonos megy, eltart egy ideig. Folytatjuk közvetítésünket a Kohói Hálaadás napi parádéról. Boldog pulyka napot, Kohó! Megnyertük a meccset! Megnyertük a meccset!
Mi tudoltuk, ők jöttek, és jól kiszoktak. Már ez célzásnak tűnhet. Higgyék el, nem hol. Biztosan Joe és Bonnie. Ne felejtjétek, örömmel fogadjuk őket. Nehezen viselik a hálaadást. Mert Joe nem tud járni? Nem. Akkor mert már nem tud egyedül kakilni, és egy nővérnek kell állandóan kivadászni a seggéből a kuladarabkákat? Te jó Isten! Szólj hozzá! Azt mondták, ne adjam tovább. Nem, elfelejtetted, Peter. Hálaadáskor ölték meg a fiúkat Kevint Irakban. Ti vagytok az elsők. Boldog hálaadás. Rod. Ó, ez Isten ilyen néz ki. Alig várom, hogy kikakiljam. Srácok, na ki kapja idén a hálaadás napi kulatrófáját? Hát te! Apa kapja majd. Más! Szerető család. Akkor egyetek, gyerekek. Ez az ebéd finom Lois. Jól van. Aha. Hé, van hely még egy vendégnek? Ó, Istenem! Kevin Svensson? Fiam, hát te élsz? Ó, én meg egész éjjel halott gyerekes vicceket írtam. Na mindegy, egyet akkor is elmondok. Kevin kifelé, oké, mintha semmi sem történt volna. Hé, Joe, mondd, melyik a kedvenc kozmetikai eljárásod? Talán a sránctalanítás? Talán a sráctalanítás? Jól van, Kevin, most már bejöhetsz, Isten hozott katona. Sránctalanítás? Hálaadás van. Ma őrmester őrnagytábornok vagyok, egyetek csak. Valahogy nem tetszik nekem ez az iraki pulyka. Nyúl Béla vagy Svensson. Enyém a meleusa. Az enyém a fara. Enyém pedig a mobil, ami az oldalán van. Azelőtt még soha senki nem szállt velem szembe így. Attól a naptól kezdve tiszteltem őt. Szuper történet volt, nagypapi. Nekem nem tetszett. Azelőtt egyetlen unokám sem merte leszólni a történeteimet. Attól kezdve ő volt a kedvencem. Ez pedig nekem nem tetszett, déd nagypapi. Egyre javul a varázserőm. Egy pillanat, egy Hardy póló. Ez a fajta köcsökség csak 2007-ben bukkant fel, amikor te elvileg kómában voltál. Figyelj, szállj már le rólam! Mit akarsz tőlem? Az igazat. Jól van, elmondom. Soha nem voltam kómában, oké? Megléptem, megrendeztem a halálomat és tipliztem. Ezt egyszer én is eljátszottam. Idén sem megyek fogorvoshoz. Picsába, elcseszitek az egész hálaadást. A második kedvenc ünnepem a tégy úgy, mintha nem érdekelne más bőrszíne nap után. Nem láttad valahol Reggie-t? Melyik Reggie-re gondolsz? Hát ma sárga nadrágot vett fel, sárga pólót, sárga sapkát és sárga cipőt. Van egy aranyfoga és gyémánt fülbevalója. Egy vastag nyaklánca egy nagy dollárjellel. Folyton a tökeit markolásza, ha mond valamit, mint mikor előadta, hogy az anyja valójában a nagyja. Nem beszélnél világosabban? Lássuk csak, mindig olcsó arcvizet használ, Mercury Cougarrel jár, korona van a műszerfalán, sosem fizet gyerektartást, izmos ahhoz képest, hogy nem jár kondizni. Itt is van, azért köszi. Örülök, hogy újra itt vagy. Én is, apa. Nézzétek, maradt még egy kis sütőtökös pite. Szívesen ennék belőle. Én is. Akkor boldog hálaadást mindenkinek. Állj! Az a férfi szélhámos. Én vagyok az igazi Kevin Svensson. Gyerekek, erre most már nincs időnk. Six Flags Vidám Park. Sajnálom, de súlykorlátozás van érvényben. Tényleg? Mennyi a limit? Nem szállhatsz fel, ha nevetségesen fest ezen a robogón. Öcsém, mint majom a köszörűkövön. Hallottam a holokausztról, de mostanáig nem hittem benne. Ezt ki kell próbálnom. Péter, hülye vagy? Úgy sem engednek majd fel rá, egy hombár vagy. Igen, ha tényleg a holokausztra vágysz, akkor diétáznod kell, öreg. Hogy diétáznom? Na és azt hogy kell? Hát kezdetnek mondjuk vezess kajanaplót, ahogy Kegmájör is. Na, csupa gyümölcsöt tolok. Ma haraptam almát, pici málnát, eperkét, szederkét, olíviát, ez egy másik lista. Hát jó, ha ezt kell, hogy felülhessek a holokausztra, akkor diétázni fogok, és nem állok meg, amíg olyan vízna nem leszek, mint a nagynélém nyakig láb Griffin néni. Szia, bébi! Végig ilyen szexisek a lábaid? Ó, igen, nézd meg! Istenem, egy szent szület! Állj meg! A lábaim simák, mint egy kislányé!
Ó, mi jót eszel, Peter? Pufirist. Sosem ettem, de azt mondják, ez egy igazi diétás csemege. Ki találta ki ezt a szörnyűséges valamit? Peter, komolyan nem értem, miért kell Ohioig furikáznunk egy hülye hullámvasút miatt? Igen, és egyébként sem engednek felülni. Eddig egy grammot sem fogytál. Ó, azt hiszem a karcsú alakon másról árulkodik. Nézd, egy fűzőtől még nem leszel könnyebb, Peter. Felülök arra a hullámvasútra, és lezártam a témát. Na induljunk már, ez a cucc összenyomja a szerveimet. Sajnálom, uram, de kövérek nem ülhetnek fel. Hé, mász vissza a pocsolyádba, víziló! Na és én, uram? Túl kövér vagyok egy menethez? Nem úgy tűnik. Nos, ami igaz, az igaz. Volt egy álma, és végül elérte. Úgy, ahogy a rágyfivérek. Mesélj, a kedvesed Orville jól van? Volt kedvesem, ha nem haragszol. Kit érdekel? Gondolom most is egy pajtában bütyköl valami szerkezetet azzal a bolond bátyjával. Fúj! Kurva! Gyönyörű vagy, hiányzol!